A film megtörtént eseményt mond el. Interjúk és nyomtatásban megjelent beszámolók alapján készült. Mindenki gyermeke. Jessica McClure megmentése. Magyar hangok. Kautsky Armand, Dózsa Zoltán, Kránic Lajos, Csuja Imre, Józsa Imre, Kovács Nóra, Kökényesi Ági, Cető Zsanett, Orosz István, Melis Gábor, Csurka László, Szokolai Ottó, Rosta Sándor, Gruber Hugo, Sesták Szabolcs, Csere Ágnes, Cető Roland, Cető Ádám, Prókai Anna Mária, Törtei Tünde, Csőre Gábor, F. Nagy Zoltán. Zenéjét szerezte Mark Snow. Fényképezte Shelley Johnson. Írta David Ayer Jr. Rendezte Mel Damsky. Mész a futballmeccsre péntek este, Manny? Akár csak egész Nyugat-Texas. A tőzsdén nagy forgalom mellett a Dow meredek zuhanásba kezdett. Nyugat-Texas már vagy 8 éve zuhan. És azt várják, hogy majd egy év alatt utolérjük őket. Minket nem érnek utol. És most kérem, neked vannak részvényeid, Manny? Csak a gyerek pelenkáival szoktam spekulálni. Rohannom kell. Érezd jól magad, kicsim, és fogadj szót Sziszinek. Köszönöm, hogy vigyázol rá. Szívesen. Ha ők jól érzik magukat, én is. Na gyere, kicsim. Szia! Most lecsücsülünk ide, jó? Mindjárt jövök és játszunk egy nagyot. Jó? Jessica! Szia, drágám! Szia! Hogy van az én kicsim? Hogy van? Na, hogy van? Telefon. Várj meg, sietek vissza. Csücs le, édes. Legyél jó kislány. A mama mindjárt jön. Légy jó kislány. Nem, én és a férjem nem itt lakunk. Ez a húgom háza, vele kellene beszélnie. De megspórolhatok magának egy hívást. Biztos, hogy nem vesz. Viszlát! Hol van Jessica? Jessica! Jessica! Jessica, hol bujkálsz? Jessica, bújócskázol velem? Felej már, Jessica! Vége a játéknak, gyere elő! Segíts, mama! Jessica! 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 Kicsim! Kislányom! Jessica! Úristen, kicsim! Jessica!
Jessica! Úristen, kicsim! A gyerekem! Segítsenek! Jessica! Úristen! Ó, mi történt? A gyerekem beesett a kútba! Segítsenek kihozni! Kérem, nyugodjon meg! Mondja a címet! 3309 Tanner Drive! Siessenek, kérem, siessenek! Jól van. A gyerekem! A mentőegységek úton vannak. 18 hónapos gyermek beleesett egy régi kútba. Cím 3309 Tanner Drive. A mentőegységek úton vannak. 18 hónapos gyermek beleesett egy régi kútba. Cím 3309 Az itt van a közelben. Gyerünk! Köszönöm. Helyszínelők segítséget kérnek. Másfél éves gyermek 20 centi széles kútba esett. Cím 3309 Tanner Drive. Ismétlem. Erre az udvarban! Gyorsan! Ide! Gyorsan! Itt vannak hátul! Ott lent van! Ott hátul. Hogy a pokolba? Nincs nagyon mélyen. Csöngött a telefon, csak egy picit szaladtam be a házba. Nem látom. Hogy hívják? Jessica! Jessica a neve! Jessica? Jessica? Hallasz, kicsi bogár? Messzebbről jön a hangja, mint az előbb. Mennyi ideje van lent? 5, talán 10 perce. Semmi baj, asszonyom. Ki fogjuk szabadítani. Hogyan? Van nálad még valami? Hello, főnök. Van itt egy kis probléma. Maga szerint be tud esni egy másfél éves gyerek egy 20 centi széles kútba? Ne. 3309 Tanner Drive. Biztosan benne van? Színültig van a helyszínelőkkel. Jobb lesz, ha elnézünk oda. Tudom, hogy hol van, jártam már arra. Induljunk, kövessen. Elnézést, sürgős dolgunk akadt. Mrs. McClure? Caroline Henry, az áldozatsegítő szolgálat önkéntese vagyok. Ha bármiben segíthetek, kérem szóljon. Mentse meg a lányomat. Mindenki segíteni próbál. Én önnek szeretnék. Nem akar esetleg valakit felhívni? Nem. Úgy értem, nem most. Jamie. Talán Jamie-t, a húgomat. Ez az ő háza. Én csak a gyerekekre vigyáztam, és csöngött a telefon. Csak egy pillanatra ugrottam be. Jól van. Semmi baj. Meglátja, nem lesz semmi baj. Ha szeretné értesíteni a húgát, most egész nyugodtan felhívhatja. A férje dolgozik? Igen, de nem akarom munka közben zavarni. Nem akarom. Hamar ki fogják hozni. És a többi gyerek, ők is... Én szoktam rájuk vigyázni egyszer-egyszer. Jó, hozhatjátok. Jaj, kislányom. Nos, akkor talán felhívhatnánk a szüleiket. Én nagyon szívesen megteszem ön helyett. Csak adja meg a telefonszámaikat. Hey! Jó napot! Vízhely
helyzet van odaállt a szomszédban? Kérem, segítsen! Megtenni, hogy velem jön? Hogyne az? Gyerünk, gyerünk! Jöjjön! Állj! Itt nem tudok befordulni. Na most, gyerünk rajta! Gyerünk ezt innen félre! Hé, hagyják abba! Leállni! Hé, állj! A vibrálás. Jessica! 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 Ahogy remeg a föld, lejjebb csúszhat. Mégis most mit évők legyünk? Nem hallok semmit. Jessica! Jessica! Hosszú az a mikrofonkábel? Hosszú. Jöjjön ide! Lehet, hogy a kis Jessica azóta még lejjebb csúszott. Igen. Hozd az akkumulátor. Adja kölcsön a mikrofont, Phil. Ott van a kamerásnál. Mi? Nem az enyém a felszerelés. De szükségünk van rá. Lehet, hogy hallunk vele valamit. Hát nem tudom, ha baja lesz, nekem végem Jó van. van. Gyerünk! Cserébe itt maradhat a kút mellett. Első kézből. Rendben. Megyek, hozok egy fülest. Fogja meg. Áll az alkú. Igen, hát minden esetre. Vigyáznak a kisfiúra, de ha megtenné, hogy amilyen hamar csak tud, érte-jön, nagyon Sisi, hálás el volnék. sem tudom hinni, nincs semmi bajod. Igen, köszönöm. A szomszéd asszony, elnézést, mennem kell. Úristen, én tehetek róla. Ez a cső mindig le volt fedve. Nem értem, hogy hogyan... Nem Úristen, te tehetsz róla, Sisi, bocsáss meg. Körülbelül 6-7 méter a gyerekig. Vagy addig, ami elzárja. Nem tudom, csak leveleket látok. Jessica! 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 A mama az! Nem lesz semmi baj. Hallasz engem, kicsim? Jessica! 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 Semmi baj, kicsim. Semmi baj. Nem lesz semmi baj, kislány. Nem lesz semmi baj, kicsi. Nem lesz semmi baj! Sisi, engedjük őket nyugodtan dolgozni. Jöjjön. Jamie, jöjjenek. Semmi baj, kicsim. Manny, hogy a fenébe fogjuk kihozni onnan? Jack kapitány, ide! Erre jöjjenek! Hé, Jim, nyilatkozz már valamit! Én se tudom, hogy mi történt itt. Itt van. Mi a helyzet? Beragadt ellen, kapitány. Körülbelül 6-7 méterre. Nem tudjuk, milyen helyzetben van. Sem azt, hogy megsérülte, vagy hogy fejjel előre esette. És hogy mitől nem csúszik lejjebb. Mit, ha vakok volnánk? A munkagép túl nagy rengéseket kelt. És még így is csak 3 méterre Hol az ér. anyja? Amott.
Az áldozatsegítő szolgálat önkéntesével. Ő próbálja távol tartani és megnyugtatni. Mit gondoltak, amikor behozták ide ezt? Szerintem jól tették. A cél, hogy ássunk a kúttal párhuzamosan egy várat. Mivel? Egy nagyobb markolótól esetleg beomolhat. Láttunk egy üregfúrót a 250-esen. Akkor hozzuk ide. Ha szükséges, foglalják le. Értettem. Felkészültünk a ducolásra. Rendben. Régóta élek Nyugat-Texasban, legalább 100 000 ilyen kút van erre, de ilyen még nem volt. Én soha sehol nem láttam még ehhez hasonlót. Mennyi ideje él közöttünk? 1 éve? Igen. És ilyen hosszan még soha nem beszélgettünk egymással. Miért nem csinálnak semmit? Mindent megtesznek. Megyek, beszélek velük. Caroline Henry, áldozatsegítő. Mit mondhatnék az édesanyának? Teljesen kikészült. Ó, nos... Bár csak mondhatnék valami biztatót, asszonyom, de... Mrs. Henry, van valami elképzelése, hogyan eshetett le ez a kislány? Mondja meg, hogy néhány óra is kint lesz a gyerek. Minden tiszteletem a magáé. De tud valamit, amit én nem? Úgy értem, ez nem egy macska a fa tetején? Azt mondják, néhány órán belül kihozzák. Óra? Egy 18 hónapos kislány, Jessica McClure, leesett egy régi 20 centis kútba. Oxigént fújjunk le hozzá. Halljuk, hogy sír. Reményeink szerint néhány órán belül kihozzuk. Egyelőre ennyit tudok mondani. Kérem, válaszoljon! Uram! Ez minden, fiú. Mire számítanak? Nem megyek, leadom. Gyertek! Itt Rodney Wunsch, KMID TV 2-es csatorna. Élőben Délnyugat Midlandből, ahol egy 18 hónapos kislány nemrég leesett egy használaton kívüli kútba. Biztosan még nem lehet tudni, de egy interjúban a rendőrség szóvívője úgy nyilatkozott, hogy idézem, néhány óra még felhozzák. Lefogadom, hogy nem hozzák ki élve. Sisi, nem gondolja, hogy ideje felhívni a férjét? Nem volna jobb, ha tudná? De, úgy értem, nem. Nem most. Tudnia kellene róla. Nem akarom munka közben zavarni. Én félek. Nagyon félek. Nem várhatnánk? Azt mondták, hogy csak néhány óra. Jessica! Jessica, itt a mama! Jessica! Jessica, itt a mama! Beszélj a mamával! Kérlek, szólalj meg, kicsim! Itt vagyok, nem lesz semmi baj. Kiszabadít téged a mama. Sisi! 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 Chipnek joga van tudnia, hogy mi történt. Igen. Jól van. Tegyük fel, hogy beválik az üvegfúró. Nem jut eszembe jobb, mint hogy vágunk egy mentőjáratot, végig mellette, aztán keresztbe fúrunk oda, ahol lehet. Olyan 60 centi magas lehet, tehát úgy 7,5 méter mélyen kellene átfúrnunk felé. Ezek szerint a járatnak durván 9,5 méternek kell. Milyen mély a kút? A helyi kútfúrók szerint 30 méterig szokás itt fúrni. Az acélgyűrű 2-3 métert megy le. A kislány pedig 6,5-7 méteren. Ha csak nem csúszott azóta lejjebb. Csináljuk ezt, legyen ez az A-terv. És a B-terv?
Pillanatnyilag még nincs. Hogy van az édesanyja? Kezd megnyugodni. Beszéltünk a férj főnökével, és itt van a húga. Mit mondjak neki? Igyekezni fogok mindenről szólni önnek, mondja azt nekik, amit jónak tart. Bár csak többet tudnék mondani, jó lenne, de ha nem is vakvezet világtalan, de tudja, nekünk is új a helyzet. A kút legalján, hát érti. Ugye ott a víz. Ha lecsúszik... Tud valaki valami jót is mondani? Ahogy mondta, mondja meg. Mondja meg, hogy kiszabadítjuk. Mondja meg, hogy minden jóra fog fordulni. Bár csak tudnám, hogy mitől ennyire optimista. Én személy szerint nagy sávában vagyok, és nem értem magam, mitől nincs. Ez egy mentési feladat. Nem tudom, ki itt a főnök, de azt tudom, hogy a tűzoltóság nem tolvajokat fogdos, és nem is bírságol. Mi életeket mentünk. Mindenki tegye azt, amihez a legjobban ért. Mindannyiunknak össze kell fogni. Tervünk már van. Mi gondoskodunk, hogy mindent megkapjanak, amire szükségük van. Köszönöm. Na gyerünk, lássunk munkához. Rendben! Gyerünk! Gyerünk! Jó, állj arrébb! Kezdhetitek! Mr. McClure? A főnöke azt mondta, itt találunk. Én vagyok Mr. McClure. Csak nem az apám, mostanában nincs túl jól. Nem az édesapja. Megtenni, hogy lejön egy percre? Mr. McClure, a kislánya leesett és beszorult egy kútba. Ki fogjuk szabadítani. Chip! Ó, Chip, ne haragudj! Ne haragudj! Mennyi ideje van lent? Majdnem 4 órája. Miért nem hívtál fel előtt? Hogy történt? Ne haragudj, Chip. Soha nem marad egy helyben, tudod? Úgy félek, drágám. Állj! Álljon le, álljon le! Jessica! Jessica, mondj valamit, Jessica! Ne félj, kicsim! Nagy zajt fogunk csapni idefent, ne félj, kihozunk onnan! Sisi, vigyük be a házba. Jól van, kicsi. Jó kislány. Jó kislány. Aztán ásunk a kúttal párhuzamosan egy járatot, utána keresztbe fúrunk egy ilyen oldalalagutat. Ki fogjuk onnan hozni? Ki fogjuk szabadítani?
De mikor? Mikor kapom vissza a kislányomat? Nos, hát azt hiszem néhány órán belül. Van valami, amiben segíthetek? Nem, fiam. Nem valószínű, hogy megsérült. Egészen jól van, és nos, azt hiszem, urai vagyunk a helyzetnek. Maradjon csak itt, és vigyázzon a családjára. Is be! Jó, jó! Na még egy kicsit. Ez az. Most jó helyen van. Rendben! Mehet! Jó, elég! Nézze, mibe ütköztünk. 4 láb mély rétegben húzódik itt végig, és pokoli kemény. Át tudják vágni? De egy-kettőre kicsorbítja a fúrófejet. Karbitfejekre lesz szükség, ha át akarjuk fúrni, és még idén be akarjuk fejezni. Megkapják. El kellene vágnunk a kábeleket. Átmenetileg nem lesz áram úgy 600 házban, de ekkora nehéz géppark mellett, mint ami itt lesz, ha valami felsérti, mindenki nagyon vág az udvarba. Vágják el! Hozassunk lámpákat éjszakára? Addigra végzünk. Na hát, Jessica McClure házánál vagyunk. Rodney Wunsch, KMID TV. Néhányan körben állva imádkoznak a kis Jessica McClure biztonságáért, miközben a mentés folytatódik. Jelenleg a kúttal párhuzamos mentővájat fúrásán dolgoznak nagy erőkkel. Az ásatást azonban lassítja egy széles réteg kemény kőzet. A mentők szerint még eltarthat néhány órát, amíg elérnek a kislányhoz. Jessica! Nem tudom, meddig bírom még ezt menni. Utálok tétlenül ülni. Gondba leszünk a tömeggel. Nem hittem volna. Hívtam még biztonságiakat. Nem tudjuk sötétedésig felhozni. Kérem, uram! Legyen szíves! Rendben! Még jó darabig itt leszünk, jobb lesz közölni a sajtóval. Nem szeretném, ha ők találnák ki a híreket. Jó, hogy viselkednek? csak meg ne lássák McClure-ékat. Akkor tartsak őket a házban. Igen, uram. Kérem! Nagyon fontos! Kérem, válaszoljon! Mrs. McClure, Mr. McClure. A sajtó megőrül, ha magukat látja. Sokat segítene, ha bemennének a házba. Kérem. Igazán tájékoztathatnának minket. Kérem, válaszoljon már! Kérem, legyen szíves! Valószínű, hogy hamarosan ki tudjuk hozni. És ezért nincs további segítőkre szükség. A helyzet urai vagyunk. És a képzett mentőszemélyzet minden tőle telhetőt megtesz. Kérem, hagyják őket dolgozni. Nem lesz se áram, se gáz, amíg ki nem hozzák. Mikor? Egyre csak azt mondják, még néhány óra. Még néhány óra. Megnézem, hát ha megtudok valami újat. Kötelek kellenek. Igen. 9,5 méter, és ebből 8 tömör szikla. Gyerünk, a legjobb emberek menjenek le. Igenis. Elnézést. Hogy vannak McClure-ék? Még mindig sokban. Tud nekem valamit mondani? Nos, eddig lefúrtunk 9,5 métert, ehhez kellett majdnem 8 óra. Mondja meg, hogy most keresztbe kell fúrnunk, úgy 2 métert a kútig, hogy kihozzuk. És ez meddig tarthat? Fogalmam sincs, asszonyom, de kérem, mondja meg nekik, hogy tudjuk, hogy életben van, és amilyen gyorsan csak lehetséges, kihozzuk. Igen, uram. Rendben van?
Így van. Tudom, mondták, hogy már nem kell segítség, de én azt hiszem tudnék. Ránk férne, hogyan? Barlangász vagyok. Sok helyen jártam. Nem minden ember bírja. Ez itt egy függőleges járat, és van hozzá felszerelésük? Vannak szerszámaik? Mondjuk fejlámpa? Fejlámpák, kötelek, karabínerek. A magáé jól van? Otthon. Körülbelül 20 percnyire lakom innét. Menjen! Menjen! Jöjjön, elviszem. Rendben! Mehet? Engedjük! Igen, Ez az, most engedjük! Akaszt rá! Így van. Óvatosan! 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 Tartom! Rendben? Jó. Lassabban! Vigyázz, vigyázz! Elég fény! Igen. Aha, jó. Jó lesz így. Óvatosan! Minden rendben! Jó van, rendben. Úristen, már megint! Majdnem 10 fokot esett. Főnök! Főnök! Itt van. Az útban a hőmérséklet 15 fokra esett. El kell készülnünk a hipotermiára. Mennyi ideig bírhatja? Ha nem tudják megemelni a hőmérsékletet, nem sokáig. Maga ki? Dr. Fitzpatrick, most ért véget a műszakom a kórházban, bármivel szívesen segítek önöknek. Mennyit haladt? Nagyon keveset. Meleg levegőt kell fújnunk a kútba. Vagy elveszítjük. Ne hagyják meghalni a lányom. Kérem. Kicsi a teljesítménye. Miközben a 18 hónapos Jessica 14. órája van odalent, a mentők egyre csak ásnak. A felszínen lévők szerint még hallani, ahogy sír. Azt mondják, ez jó jel. Jó jel abban az értelemben, hogy életben van és nem csúszott le. Kevésbé jó jel, amit a hőmérő higanyszála mutat. Körülbelül 15 fokot, ami túl kevés egy babának. Na, gyerünk! Így van! Megvan! Nagyjából egy hőeknyit. Óránként fél egy hüvelyket haladunk. Kaptunk egy pár fűtőt a telefontársaságtól. Remek, lefújunk egy kis meleg levegőt. Maga hívta őket? Nem. Maguktól jöttek. Akár csak a gyémánt fúrófejek. Gyémánt. Egyszer csak ideállítottak velük, ingyen. Pont, mint a hegesztők. Mondtuk, hogy nincs szükségünk segítségre, de a kutya sem figyel oda ránk. 26 fok stabil. Próbáljon meg pihenni egy kicsit, Andy. Nem, én nem, főnök. Nem mehetek el. Itt kell maradnom. Csak amíg kihozzuk. Egyébként is szüksége van ránk. Nem így van, Manny? Kezdem kiismerni a kislányt, uram. Éppen most mit csinál? Alszik, uram. Azt hiszem. Doktornő, nem lesz túlságosan száraz a levegő lent? Nem hinném. A kútból jön föl elég nedvesség, és most az is segít, ha esetleg bepisil. A hőmérsékletet 26 fokon tartjuk. Leadunk neki valamit inni, egy kis Nem vizet. ismerjük a belső sérülések mértékét, több bajt csinálhatunk, mint hasznot. Kibírja 36, talán 48 órát is dehidratáció nélkül. Még meddig tarthat? Meddig tarthat még? Szörnyen lassan haladunk, tudja? 1,5 métert kellene átásnunk. Az óránként 2,5 centi mellett majdnem 3 nap. Ki van most lent? Valdem. Hanyatszóra van most lent? Harmadszor. Nem tudom fenntartani. Kapcsolják ki a levegőjét, hozzák fel. Nem sokat érünk vele, ha túlságosan kimerül. Walden, azonnal jöjjön fel! Gyerünk, fiam!
Mi az idő? 4. Hajnali 4 óra. Nem kell hazamennie? Amíg a kislánya nincs biztonságban, addig nem. Vannak gyerekei? Igen. Igen, van. Van egy lányom, akkora lehet, mint maga. Mi? Magának? Viccel, olyan fiatalnak tűnik. Errefelé korán szokás házasodni. Megáldott az úr. Már unokám is van. Az szép. Én is korán mentem férjhez. Chip fiút szeretett volna. De csak amíg a kezébe nem vette Jessicát. Onnantól kezdve egy évig nem tette le. Én rágtam a fülét, hogy tedd már le, így nem tanul megmászni. Tartott attól, hogy nem lesz jó apa. Pedig annak született. Ő és Kisangyal. Kisangyalnak hívjuk, mert annyira édes. Tudja? Ne tartsa vissza. Jól van, sírja ki magát. Jól van. Úgy szeretnék valakire haragudni. Agyonlőni valakit, vagy valamit. De nincs kit hibáztatni. Így igaz. Véletlen volt. Nincs kit hibáztatnia. Bárcsak én volnék abban a lyukban. Miből gondoljuk mi itt az Isten háta mögött, Texas kellős közepén, hogy meg tudjuk csinálni? Mert meg tudjuk csinálni. Nem tudom. 28 éve vagyok tűzoltó, de ehhez még csak hasonlót sem csináltam. Csak tapogatózunk. A kislány 18 órája van lent. 10 óra alatt 12 centit haladtunk. Keményen dolgoznak a fiúk. De azt hiszem, kelleni fog még segítség. Igaza lehet. Sokan élnek errefelé olajkút fúrásból. Legalábbis éltek. Ma már olcsóbb gépekkel. Megmondom én, mi kell ide. Csoda. Pokolba. Kiszabadítsuk. Ébresztő White! Egy igen tömör réteghez értünk, melyet az egyik mentő el is nevezett őstörténeti betonnak. A tűzoltók és az önkéntesek mindent megtesznek, de kérjük a környék minden tapasztalt kútfúróját, hogyha tud, jöjjön és segítsen. Robert kapitány! Kapitány, elhoztam a fiamat. Ah. Tudom, hogy kicsi, de nagyon erős. A lábánál fogva leengedhetjük a kútba, és akkor talán ő föl tudja húzni azt a kislányt. Gyere, fiam. Nem mondom, bátor nagyfiú vagy. De nem volna jó, ha te is beszorulnál a lyukba. De nem ám. Sally Joe, vigye innen ezt az ökröt és a szegény kisrácot. Azonnal. Adja a központot, kérem. Rendben, megismétlem. Csak az jöjjön, aki ért a föld alatti fúráshoz. Mi olyanok volnánk? Ez a foglalkozásunk, elnézést. Hogy hívják? Charles Boller. Ez itt a fiam Ribble. Jó napot. Jöjjenek. Ez az. Hát, ha tudnak valamit csinálni. Segíthetek, uram? Hogy? Mit akar? Nem segíthetnék? Azt hallottam, hogy erős, vékony férfiakra van szükségük. Nem, mondom, hogy nem. Boldogulunk. De én a kislány apja vagyok, és én... Persze, fiam, nézze. Menjen szépen innen, nagyon sok dolgunk van. Az összes hibbant ide sereglik, mi?
Hé! Be kell jutnom, én tudom, hogyan segíthetnénk. Nem fog beférni a lyukon, higgyel nekem. Beszélnem kell a kapitánnyal. Teljesen rosszul közelítik meg. Nekem különleges felszerelésem van. Uram, idáig vagyunk a mentő ötletekkel. Legyen kedves együttműködni, álljon hátra, vagy elvezettetem. Menjen. Nem is tudtam az egész születig még sem. Azt hiszem, angol a gyerekből is már csak... A városi ügyész talált valami szakembert. Kicsodát? Valami fickó a bányabiztonsági osztályról, a szövetségi kormányzat embere. Carlsbad. Valaki megeresztett néhány telefont. Az 4-5 óra út ide. Mások is telefonáltak. Clayton Williams magánrepülője készen áll, hogy idehozza. 1 órán belül itt lehet. Tudja, lehet, hogy nem fog sikerülni. Ha nem, mi leszünk a felelősek. Őszintén, jól jönne valaki, aki levéd minket. Csak váltani szeretnék a kapitánnyal egy pár szót, ez minden. Kapitány! Kapitány! A neve Bill Jones. A sógornőm dolgozott egy vállalatnál, akiknek vannak komoly... Rettentő sok dolgunk van, Mr. Jones, köszönöm, hogy segíteni próbál, de látja ott azt a tömeget? Mindegyiknek van valami ötlete. Az hozott egy idomított majmot, ez leengedne egy cumisüveget, hogy a kislány felmásszon, amaz beszuperragasztózna egy rongyot, és jött valaki, akinek nincs kulcsontja. Az embereim szerint még jól is jöhet. Úgyhogy azt mondom, nosza maga csinálja, maga módján, én az enyém. Jöjjön. Még visszajövök. Az öreg Bill Jones nem adja fel. Velem nem lehet kukoricázni. Én pedig Sally Joe Francis vagyok. És velem sem, úgyhogy maradjon itt. Üdvözlöm, Jimmy. Megvan? Hol tartom most? Így van. Jó lesz? Bírja még oda le? Steve? Szia, Robert. Hogy haladnak? Most végeztem. Én már néhány órája itt vagyok. Egyfolytában fúrnak odalent a fiúk, de most jött néhány profi. Segíthetünk valamit? Várunk, amíg ki nem szabadítják. Ha kiszabadítják. Megvan! Jó! Gyere, vigyük a kocsihoz! Semmi baj, bízza rá! Vegyük le a maszkot! Le a maszkot! Jöjjön, barátom, gyerünk! Erősen fogd! Úgy, üljön ide. Úgy, jól van, Egy ez az. Ez az. Már jön is. Ez az. Jól van. Lélegezzen! Ki fogják szabadítani? Egyáltalán ki itt a főnök? A zsaruk vagy mi? Mentésről van szó, vagy nem? Mindenki egy célért dolgozik, nem igaz? Ez nem verseny, érti? Ez a kislány meghalhat. Engem az sem érdekel, ha a Mikulás hozza ki. Gondoskodjanak róla. Maguk ketten mit csinálnak itt? Nos, uram, segíteni szeretnénk. Lesz rá alkalmuk, amint átértünk oda, ahol van. Akkor mentősökre lesz szükségem, vékony, erős fiúkra. Addig várjanak itt szépen. Ne zavarjanak, és legyenek készen, amikor szólok. Jól van, Ridley. Jól van. Hozzák ki. Nézd, nem érdekel, hogy mit mondanak. Oda akarok menni, nem bírok tovább bent maradni. Tudom, mit érez, Sisi. De akárhányszor csak kimegy, az újságírók rögtön a fejüket vesztik. Alig lehet őket féken tartani. Akkor sem érdekel. Látni akarom a lányomat, beszélni akarok vele. Kérem, húzódjanak hátrébb! Veszélyeztetik a munkánkat! Álljanak hátrébb, kérem! Jessica! Kérem, maradjanak csendben, a gyerekkel próbál beszélni! Hallasz engem? Charlie, állítsd le! Állítsd le! Állítsd le! Leállunk! Most már hallani fogja magát. Mici mackó, csacsi kicsi medve bocskóccal tömve.
Jessica! Jessica! Drágám! Mici mackó, Mici mackó, csacsi kicsi medve bocs. Kicsim. Mici mackó, Mici mackó. Nem lehet, nem igaz. Hihetetlen, hát annyi Mici mackó, Mici mackó. Készítsd a fényképezőgépet! Jaj, hát képzeljük, hogy kérek egy másik akkumulátort, ez lemerül. Tessék, itt van! Igyekezzünk. Már 28 órája annak, hogy a 18 hónapos Jessica McClure 8 méter mélyen raboskodik egy használaton kívüli kútban. Számos mentési határidő elmúlt már. Most már egyáltalán nem tudni, hogy mikorra érik el. A Tanner Drive hatalmas táborhelyé változott. Önkéntesek, újságírók, nézelődők, szó szerint százak, akik mind a visszatérését várják. Mi egészen addig itt leszünk, és friss hírekkel szolgálunk önöknek. Rodney Wunsch, KMID TV hírek, Midland. Megyek, nyitom. Sziszina, nehogy kinyissa! Kérem! Hátra! Álljanak hátra! Asszonyom, kérem! Menjenek már! Menjenek! Na, azért jöttem, hogy segítsek. Maga meg mit keres itt? Amit most látnak odakint, az Menjen egy ki! tömeg. Ez csak a jéghegy csúcsa. Egy fickó az egyik bulvárlaptól kint üvöltözik, és ezreket ajánl a történet jogaiért. Nos, ezért jöttem. Értik? Mert én tudom kezelni az ilyen fickókat. Én kérem, Szóval én segíteni jöttem. Ezek teljesen meg vannak vadulva, viszont előbb-utóbb nyilatkozniuk kell. Miért? Mi nagyon hálásak vagyunk mindenkinek, de... Mert ez így működik. Értenek, ugye? Maguknak fogalmuk sincs a PR-ról, és ez rendben is van. Mert itt vagyok én, hogy elintézzem. Van itt nálam valami, amit elolvashatnának. Rajta. Nézzék csak meg, itt a névjegyem. Jean White városi rendőrség. Segíteni jöttem. Ebben biztos vagyok, uram. Kedves, hogy aggódik és együtt érez a családdal, de ne siettesse őket, míg fel sem fogták, hogy mi történt Igen, velük. én sem nem szeretném lerohanni őket. Én segíteni akarok. Mi majd mindenről gondoskodunk. Biztos, ugye átadja a névjegyemet? Természetesen, uram. Köszönöm. Rendben. Egyben azért igaza volt. Azt a sajtónyilatkozatot tényleg nem ússzák meg. Már csak ez a dolgok rendje. Hát, én vagyok a család feje. Beszélek velük én. Roberts kapitány. Thomas Kane. Jack kapitány. Bányabiztonsági osztály, munkaügyi minisztérium. Azért jöttem, hogy segítsek. Azt mondták, hogy leküldenek egy szakértőt. Ön minek a szakértője? Engem hívnak bányaszerencsétlenségek után. Robbanások, beomlás, effélék. Számtalanszor kellett már leszállnom bányászokért. Halottakért. Megmutathatom, hogy hol tartunk. Olyan 6-7 méteres mélységben lehet. 26 fokon stabilizáltuk a hőmérsékletet, és ellenőrizzük a metán és szénmonoxid szintet. A mentőjárat a lehető legközelebb van a kúthoz. Úgy döntöttünk, hogy keresztbe fúrunk addig, ahol lehet. Ó, azt nem tehetik. Ha áttörnek, rászakad minden törmelék. És mivel nem tudják pontosan, hogy hol van, lehet, hogy belefúrnak. Egyenesen kell fúrnunk. Pont alá. Mi van alatta? Még több kút, körülbelül 30 méter. Mi akadályozza meg, hogy lejjebb csusszon? Tudomásunk szerint semmi. Minden rendben? Rendben. Óvatosan. Ó, engedjétek! Lassabban!
Még időben jöttem. Nem fúrtak túl messzire fel. Egyenesítse ki a járatot, de úgy, hogy a kislány alatt érjünk ki. Maga a szakértő? Rendben. Mehet! Maga a szakértő. Olyan félős. Nem tudom, meg tudja csinálni. Több mint 20 perce van odabent. Chip! Csak gyakoroltam a tükör előtt. Sikerülni fog. Remélem mindenki jól hall, majd hangosan beszélek. Szeretnék családom nevében szólni egy pár szót. Szeretném megköszönni minden midlandi és környékbeli lakos és vállalat segítségét. Nem sorolhatok fel mindenkit, de a sok felajánlás hihetetlen. Nagyon hálásak vagyunk mindenki munkájáért és a rengeteg gépért. 24 órája megállás nélkül dolgoznak oda lenn abban a lyukban, és egy-egy ember órákig fúr. Néhányan 5-6-szor is lent voltak már. Csodálatos. Nem tudom, hogy mihez kezdtünk volna önök nélkül. De az Úr kegyelmével és az önök imáival tudjuk, hogy kislányunknak nem eshet baja. Kérem, legyen szíves! Elégedjenek meg most ennyivel. Egy óra múlva ismét találkozunk. Még lenne egy kérdés? Jó lesz. Tartsátok. Igen. Óvatosan. Ez igyenes lesz. Azt a csavart húzd meg. Így vagy. Aha. Erősíts. Rendben. Még. Jó lesz. Igen. Kiváló munkát végeztek. Jobbat el se tudnék képzelni. Maga a mi részünkre a föld alatti műveletek főnöke. A mi dolgunk, hogy segítsük. Ha bármire szüksége van, csak kérnie kell, és megkapja. Életemben nem volt ekkora hatalmam. Kezdetben még csak a midlandiek jöttek, aztán mintha fél Nyugat-Texas csatlakozott volna hozzánk. A következő pillanatban pedig már Dallas, San Antonio, San Marcos meg, szóval bármit kéred, világos? Kapitány, ez az alak New Yorkból jött. Azt mondja, van valamilyen. Én feltaláló vagyok. Most érkeztem repülővel. A hírekben hallottam erről. New Yorkban? Aha. New York, Amerika. Innen északra. Itt ez a szerkezet. Megfog minden szövetet, és nem engedi el. Na jó. Felemelhet vele egy elefántot. Rendben. Feltéve, ha van rajta ing. Ó, nagyon jó, uram. Na most, 2 csoport önkéntes segítőnk van. Sokak szerint mindig is, de számunkra nagybecsű önkéntesek, az egyik csoportjuk ott áll. És ott a másik csoport, rájuk még szükségünk lehet. Kérem, álljon oda, hogy hívhassuk, ha kell. Köszönjük! Sose lehet tudni, még jól jöhet. Glasgow körmester, mik a legfrissebb hírek a mentési munkálatokról? Járatot ásunk pontosan oda, az alá, ahol Jessica lehet. Lassan megy. De hát mi az, ami ilyen sokáig tart? Mint már mondtam, tömörkőzetet kell átfúrni. Egyre csak azt mondják, hogy kihozzák. Ez az egész csak Megteszünk etetés, mindent igaz? tőlünk Tehetetlen telhetőt. banda. És ha nem tudják kihozni, ugyan már, Andy, mi folyik itt, Andy, hallod? És ha nem tudják kihozni, hallod? Akkor mi lesz? Rodney, minden elképzelhetőt megteszünk, hogy kihozzuk a kislányt. Nem segít rá senki. Rodney túl régóta van itt, most menjen szépen haza, és pihenjen. Kérem, rendben? Menjen. Tudom, hogy nehéz. De nem csinálhat mindent maga. Menjen szépen, na menjen. Hozz a kocsiból nekem is egyet. Jó, köszönöm. Figyelj már oda, tartom. Jó. Csatold le. Nekem, adjatok nekem. Ide.
remekül bántál a sajtóval. Jó voltam, igaz? Minden jóra fordul. Én hiszek ebben. Mindig belekeveredik valamibe, mi? Igen. Folyton csak ide mászik, meg oda mászik. Hé, kis angyal! A mama és a papa szeret. Ó, Chip. Ő a leggyönyörűbb dolog, ami történt velünk. Ő hozott össze minket. Nem tudom, hogy ez mit jelent. De én hiszem, hogy az Úrnak tervei vannak velünk. Úgy értem, hogy mindannyiunkkal. És ez a terv értünk van. Ezt remélem. Jó, rendben. Jó lesz, kicsit balra. Most jó. Engedsz eszed. Túl lassan haladnak, maguk is tudják. Én szereztem egy nagysebességű vízfúrót. Houstonban van. A főnök azt mondta nekem a központban, Washingtonban, hogy azt mondja, na, hogy viheted. Négyzetcentiméterenként 2,5 tonna nyomás. Úgy átmegy azon a sziklán, mint kés a vajban. Kitartó ember maga, Mr. Jones, vagy én fáradtam el nagyon? Nem jobban, mint bárki más. Segíteni szeretnék a kislányon. Felhívtam a légierőt. Azt mondják, odaadják a legnagyobb szállítógépüket. De tudja mit? A Federal Expressnek ott ül egy 727-ese Memphisben, és egyedül rám vár. Ők elrepülnek Houstonba, felveszik a fúrót, és idehozzák Midlandbe. Ó, egyefene hozza ide, tartaléknak jó lesz. A 727-es leszállhatom ott az áruház parkolójában is. Mr. Jones, tegye meg, hogy a reptéren szállnak le. Igen, uram. Lekötelez. Akkor itt van még a lista néhány apróságról, ami még kelleni fog. Ó, 12 000 liter víz, 400 liter dízelolaj, tréler, 15 tonnás targonca. Azt mondták, 2-3 órán belül itt lehet. Dol kapitány! Igen, uram. Szerezze meg ezeket itt, 1-től 1-ig. Igen, uram. Ígérem, meg lesz. Na, eredjen a fúrójáért. Csak hazaugrom, mindjárt jövök. Mrs. Henry, remélem ki tud állni. A sajtósok most állítanak fel egy újabb műholdas antennát. Ez az egész Olaszországba és Ausztráliába is eljut. Minden híradóban ez az első sztori. Reménykedjünk, hogy jól végződik. Nem mondom, nagyon ráérősen mozognak a fiúk. Én azt is megmondom, miért. A kút mellé fúrtak. Eltévedtek. Előbb érnek el Mexikóba, mint ahhoz a szegény kislányhoz. Én megmondtam, félrefúrtak. Na, ilyen alakzatban fúrjon. Használja a csillagfejet, és 3-4 centénként fúrjon egy lyukat. Végre kezdünk lassan haladni. Tudod venni a kamerát? Igen, hogyha járatot jelentsz,
5 órája nem hallottunk semmit. Elaludt? Jessica! Jessica! Istenem, ad, hogy aludjon. Persze, hogy alszik. Ó, Manny. Jessica! Jessica! Na, gyere! Mennyit haladtunk? Jessica! Semmi. Jessica! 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 Nézzétek! Jessica! Jessica! 46 órája lehet lenn. Még jó ideig bírhatja víz nélkül, kivéve a kiszáradástól lejjebb is csúszhat. Feltehetően egyre kisebb. Miért nem haladnak gyorsabban? Miért? Miért? Hogy miért nem mennek gyorsabban? Látod, hogy csak tanakodnak, és nekünk semmit sem mondanak. Még néhány óra ez, néhány óra az, de a kicsi még mindig lent van, és sír a sötétben. Istenem, lehet, hogy tényleg nem tudják, mit csinálnak. És ha igaza van a houstoni alaknak. Milyen houstoni alaknak? Neki. Az a férfi ott, aki szerint rossz irányba egész fúrnak. biztos, hogy rossz irányba mennek. Igaz, hogy rossz irányba fúrnak? Nem értem, hogy miért nem ellenőrizték. Tűnjön el innen! Uram, nyugalom, bízás rám, kérem! Megkérem, hogy távozzon! Azt akarom, hogy ne Na, tudják! elég. Gyerünk! Gyerünk Jó innen! van, na, megyek már! Tegye fel az urat az első kifelé tartó buszra. Hé, figyeljetek! Valami furcsa történt. Mi? Hát, a fej előre ment és... Megszűnt a légáramlás? Igen, és... Nem jön vissza a poros levegő, se a por, se a törmelék. Aha, igen. Kimegy a levegő és a törmelék, fiúk. Azt hiszem, átértünk. Hozzák fel! Azoknak áttörtünk. Most gyorsan! Vigyük! Jó. Jöjjön valaki! Hívjátok valakit! Segítsenek! Nincs baj? Áttörtünk. Átértünk. Jó. Rendben. Bent van a rúd. Ébren van. Mr. Kay beillesztett egy acélrudat. Magyarán bármi is történjék, Jessica nem csúszhat tovább. És tényleg csak aludt. Most már hallani, hogy ébren van. Itt van és munkára kész. Küldtek vele 3 szakembert is Houstonból. Nincs rá szükség. Jól haladunk. Ki fogjuk húzni onnan, mielőtt még beüzemeltethetnénk. Egyet kell érteni. Nem szívesen használnám. Ha a magas nyomású sugár egy repedésbe kerül, a vízsugár végig hasítatja, akár a kislányt is. Ugyan kérem, egészen másról van szó. Nézzék, időt takaríthatunk meg vele, és meg kell mentenünk azt a szegény kölyköt. Döntsenek, ahogy akarnak. A felszerelés ott van.
De ha bent veszik a kislány, én akkora botrányt csinálok, hogy az egész város se tudja elleplezni. Dolgozott már föld alatt korábban? Nem gond. A kislány nélkül nem jövök fel. Csak tágítsa ki a járatot, a mentősök majd felhozzák a kislányt. De azért kösz. Készüljenek fel. Igen, uram. Megérintettem. Meg tudtam volna fogni. Hogy van a lány? Hát, mérges. Gyerünk, öreg. Csak óvatosan. Ne aggódj. Na végre. Kapitány. Rendben. Mindannyian nyugodtan van. Rendben. Mostantól magán múlik. Valahogy be kell kúsznia, vagy háton, vagy hason. Úristen. Minden rendben? Igen. Ezt hogy csinálták? Olyan, mint egy sír. Igen, én is azt hittem. Mondhatnának már valamit. Gyerünk! Jó, vigyázz, vigyázz! Steve! Steve! Steve, ide lent vagy már? Steve! Itt vagy már? Itt vagyok, Robert. Itt vagyok. Mi a helyzet? Eszméletlenül szűk. El tudod érni? Épp hogy csak. De nem férek hozzá. Jessica! Jessica, drágám! Kisangyal! Ugye kisangyalnak hívnak? Hallasz engem? Kisangyal? Hogy bírják ezt ki? Mintha élve sütnének a síromban. Hallasz valami hangot? Hallod őt, Robert? Igen. Egy kicsit nyöszörök. Nem érem el. Ez kész pokol. Próbáld megfogni. Nem tudod megfogni? Alig-alig. Épp hogy csak elérem a lábát. Mozgasd a lábad, kisangyal! Jessica, mozgasd a lábad, kicsi! Testhőmérséklet amúgy rendben. Úristen, Steve! Úgy hallom, mintha hányna. Azt hiszem, fuldoklik. Hajtsd előre a fejed! Kicsim!
Hajtsd előre, jó? A fejed, érted? Uramisten, ne hagyd megfulladni, nem most! Ki tudod húzni? Meg tudod mozdítani? Na mi van? Egyfolytában. Igen. Igen. Azt mondja, tényleg. Nagyon elfáradt. Persze. Igen. Gondolj bele. Mi az? Mi történik? Nem tudom, Steve. Nem hiszem, hogy ki fogjuk tudni hozni, öreg. Nem férek hozzá. Nincs elég helyem. Húzza ki! Azt mondják, húzd ki. Kihúzni! Nem bírom. Próbáld újra. Nem tudom kihúzni. Darabokra fogom tépni, ha megpróbálom kiráncigálni. Oh. Jessica! Kicsim, visszajövök, érted? Ígérem! Ne sírj! Kérlek, ne sírj! Visszajövök, érted? Lehetetlen. Mi? Nem fogjuk tudni élve felszínre hozni. Na, gyerünk! Emeld már! Így. Na mi az? Nem tudjuk felhozni, uram. Nem tudják kihozni? Nincs nála. Nincs ott. Nem ért el. De jól van. Miért nem hoztak ki? Vigyázz a kötéllel. Jó? Úgy. Jó? Igen. Ez az. Egy kicsit közelebb kellene jutnunk hozzá. Csak az egyik lábát éreztem. Nem tudom, milyen helyzetben lehet a másik. Több helyre van szükségem odalent. Nem érem el. Nem Jól tudom van, kihúzni. Bocsáss meg, életem. A mama kihoz téged onnan. Új embert kell keresnie. Ki lehet még alkalmas? Ez a fiú teljesen kikészült, tiszta idegroncs. Miért nem húzta ki? Doktornő nem maga volt odalent. Nem szeretném. Legalább próbálja ki. A szegény kislány kedvéért. Bevetjük. Töltsérszerűen szűkül. Felpattanhatnak a szilánkok. Lefelé célozzon. Gondolja, hogy menni fog? Húzzanak fel! Remélem, hogy tudja pontosan irányítani, vagy félbevághatja a kislányt. Péntek délutánt írnak most Midlandben.
Ilyenkor szoktak az emberek hazafelé rohanni, hogy elérjék a meccset. De ma a város, Amerika és a világ aggódó figyelme egy bátor, kicsi lány felé fordul, akit egy kút tart fogságban. Az emberek városszerte rózsaszín szalagokat tűznek fel, miközben a kimerült mentők tovább virrasztanak a kútnál. Jessica McClory már 56. órája raboskodik. Az alakulat most egy magas nyomású vízsugárral fut. Úgy vélik, ezzel sok időt spórolhatnak meg az eddig használt hagyományos szerszámokhoz képest. Azt mondják, kitágították. Leküldök egy fúrót, hogy leegyengesse a falut. Rendben, fiam? Igen, rendben. Indulj! Ez az. Egyesek szerint nem lenne szabad visszamenni. Azt mondják, teljesen kiborult. Az igazat mondja, ha esetleg fél vagy kételkedik. A doktornő nagyon ellenzi. Ha nem akar lemenni, soha senki nem fogja tudni, hogy miért. Van még bennem egy próbára való, uram. Nem tudnék tükörbe nézni. Olyan közel voltam. Robert, ez ugyanúgy megy az én bőrömre is. Most sikerülni fog. Életben van is. De már fölébred. Fölébred? Igen. Na, az a lényeg, hogy jól van. Egy firkász mesélte, hogy néhány éve történt már ilyen Kaliforniában. A rádió napokig tudósított. A tévé is. Akarjam tudni, hogy hogy végződött? Nem, uram. Azt gondolom, nem. Jessica több mint 50 órája van lent. Nincs tovább. Mondja el, doktornő. Ha húznia kell, ha el kell törnie valamiét, kezét, lábát, ne aggódjon. Csak a gerince és a feje legyen épp. A többit megoldjuk. Ami törik, törjön. Megértette? Egy fotós állványból csináltam. A fotós adta oda, így tudja kihúzni. Azt mondta, kell valami, hogy megnézze, milyen helyzetben van. Megjegyezte? Ha kell, törje el a csontjait, de feltétlenül húzza ki. Na, igen? Láttad? Jó, rendben. Bízunk benne. Mehet. Ez az. Engedj. Igen, rendben. Rendben. Óvatosan. Lassan elég. Hát akkor ez az. Nyertünk néhány centit. Ha most nem hozzuk ki, nagyobb vályatra már nem számíthatunk. Nincs több esélyünk. Rendben. Rajta! Nagyon közel járunk. Elmondom, hogy mit fogunk csinálni. A két mentős visszamegy az alagútba. Ott akarok lenni, amikor felhozzák. Igen, gondoltam. De jobb elkerülni a jeleneteket. Nem tudjuk, milyen állapotban lesz. Hogy hogyan fog kinézni. Amilyen gyorsan csak lehet, el kell jutnunk a kórházba. De én... Igaza van, drágám. Engedd őket dolgozni. Oké. Helyes. Tarts ki, kis angyal! Nem sokára kint leszel. Ne félj, édesem. Alig várom, hogy lássalak. Steve, itt vagy? Igen. Csak egy karral tudok felnyúlni. Érzem a lábát. Hideg. Görcsös. Istenem, ne. Jessica!
Jessica! Nem hallom, Steve! Megrántom a lábát. Hála Istennek. Életben van. Álló helyzetben van. Az egyik lába lelóg. A másik valószínűleg felfelé áll. Úristen, akkor spárgában van. Küldtek le szülészeti fogót. Ahhoz nincs elég hely. Nincs semmi értelme. Inkább add ide a vazelint. Yes. Megfulladok. Büdös van itt. Jó a termés, kis angyal. Húzza ki! Húzza már ki! Azt kérdezik, hogy mi tart ennyi ideig. Sikerült végre bekennem a falat vazelinnal. Elkezdtem húzni. Gyere! Gyere, kicsim! Nem mozdulsz, Steve! Úristen! Úristen, azt hiszem kificamítottam a csípőjét. Kicsim! Visszatettem. Semmi baj, Jessica, semmi baj. Húzza ki! Siessen! Fentről folyton kiabálnak. Rajta, Robert, húzd ki! Húzd ki, Robert! Mondd meg nekik, hogy megmozdult, hát ha akkor befogják. Charlie? Amikor felhozzák kordont akarok, ha megrohamozna minket a tömeg, rendben? Meg lesz, uram. Köszönöm. Rendben, fiú, két sorban végig a mentőautóig. Nyerjük meg a kislányt, senki nem jöhet át. Világos, fiúk, senki? Gyere, add a kezed! Gyere, állj erősen! Steve! Steve! Húzza már ki! Steve! Húzza! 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 Sikerülni fog! Gyere, kicsim. Gyere csak. Megmozdult, Steve! Megmozdult! Mocorog! Mindjárt kint lesz! Már jön is! Mindjárt kint lesz! Gyere, kicsim! Gyere! Oh, ez az, Jessica, ez az! Ez az! Gyere, Jessica, gyere! Gyere, Jessica, gyere, gyere! Semmi baj, édes. Jól van, foglak, édesem, foglak, csak gyere! Jól van, gyere! Kint vagy, kis angyal. Jól van.
Semmi baj. A gerinc rögzített, Steve. Tudom. Ez az. Jól van, ez az, kicsim. Semmi baj, semmi baj. Édes. Szia, baby. Figyelj, indulunk, jó? Indulunk, megvan ez az. Megfogtam. Jól van. Semmi baj, semmi baj. Mindjárt kint vagy. Jól van. Ez az. Na, megnézed ma este a meccset? Fú. Valahogy nem izgat, hogy ma este megverjük-e az Odesszát, vagy sem. Holnap talán... Aludj egyet. Sikerült, de még nem merem elhinni. Tudtam, hogy így lesz. Ez majdnem felér egy csodával. Fogadok, hogy még vizen is tudnánk járni. Vesztett. Hát dobjunk be egy sört. Tegyünk még egy próbát. Nem. Na jó, mindegy. Vesztettünk. Elnézést, uram. Rodney Wunsch, KMID TV. Megtudhatnám a nevét és hogy mit csinált ma? Jó, gyere! Igen, tudja, fiam, itt nem voltak nevek. Csak sok derék ember. Köszönöm. Olyat alszok. Midland, Odessa, a Perm-medence, Nyugat-Texas és Amerika polgárainak, akik megmutatták a világnak az önkéntesség erejét, és megtanították a szeretet jelentésére.
Magyar szöveg László György, hangmérnök Házi Sándor, vágó Derzsi Csilla, gyártásvezető Masol Ildikó, szinkronrendező Hirt Ildikó. A szinkront a TV2 megbízásából a Masterfilm Digital készítette.